4 éve várok erre a dologra, hogy végre színpadra állhassak a Megasztárban. A nővé váláshoz kerültél most közel, és ettől lesz ez ilyen fantasztikus. Gratulálok! Amit mondott a falusi Marian, így lehet ez, lehet, hogy érettebb lettem. Én nagyon örülök neki, hogy apukám beköltözött velem, hiszen ő nagyon-nagyon sok tanácsot tud nekem adni. Viszont ő is látja már azt szerintem, hogy nem az a pici lány vagyok már, aki voltam. Itt sokkal több vadság kell, őrültnek kell lenni ehhez a dalhoz, nem pedig jó kislánynak. Mert van egy hihetetlen tanulni vágyás, és szerintem attól tartok 15 évesen, ahol. Akkor tudod, mit csináljunk? Hogy énekelj nekem jó kis R&B frazirokat. Meg volt a rekesztés. Ott van a rekesztés, végre! Szép volt. Tudom azt, hogy minden héten jobbat kell teljesíteni, és jobbat is várnak el. Próbálok felkészülni ezzel. A Megasztár színpadán Radics Gigi! I remember when I lost my mind.